love it. Na sziasztok srácok, én Martin vagyok, és itt vagyunk egy FIFA Mobile videóban. Na ugye elindult a FIFA Mobile Season 2, igaz már majdnem 2 hete, de nem baj, ne zavarjon minket. A lényeg, hogy gondolkoztam, hogy folytassam-e a videózást a Season 2-vel, és hát arra jutottam, hogy megkérdezem tőletek. Tehát igazából van egy csomó ötletem, hogy miről lehetne videózni, mert ebben a szezonban igazából elég sok mindenről lehetne, viszont ahhoz az kéne, hogy amikor kijönnek az eventek, akkor egyből tudjak videózni, hogy így elsőre kipróbálhassam őket, illetve folytassam őket, de hát én elég türelmetlen vagyok, és ahogy kijönnek az eventek, egyből nyomom őket, meg minden. Tehát most gondolok itt a Team Heroes-ra, Domination-re, meg igazából majdnem, hogy az összes eventet lehetne videózni, de hát csak igazából, ja, ez van, türelmet nem vagyok. És az lenne a kérdésem, hogy folytassam-e ezt a dolgot, vagy ne, tehát kezdjem el újra videózni a játékot, így is, hogy már félig meg vannak csinálva a dolgok, vagy pedig hagyjam az egészet, és hát nem tudom, hogy hogyan legyen akkor a jövőben. Viszont ebben a videóban be fogom mutatni a ligánkat, és aki, hát igazából tagokat is keresek ezzel a videóval, úgyhogy most nézzük is meg, hogy hogyan állunk. Tehát Legends of Hungary a név, mint tavaly, és hát egy ilyen magyar zászló a logunk. Az a helyzet, hogy most jelenleg a 6913. helyen vagyunk, és hogyha jól tudom, akkor 6 win és igen, 6 win 3 lose-unk van. Hát igazából kétszer nagyon erőseket kaptunk, egyszer pedig a tagok kicsit gyengén teljesítettek, és ezért kaptunk ki. Viszont a mostani túrt is nyerjük valószínűleg, tehát ezt meg kell nyerni igazából. Tehát most 100 góllal vezetünk, és majdnem ugyanannyi turnt játszottunk, tehát 7 win, 3 lose lesz a statisztika. A lényeg, hogy itt igazából megnézhetitek, hogy milyen tagok vannak a ligába, hát ha láttok ismerős arcokat is, vagy csak az erősségre vagytok kíváncsiak, hogy milyen erősek vagyunk. Szóval rewardzokat is megmutatom. Jelenleg még nekem csak az első van meg, bár ez azt hiszem az Win 10, igen, szóval mindenkinek csak ez van meg eddig. Ja. Egyébként én ezt a packet ajánlom, tehát én ezeket szoktam nyitogatni. Elit még nem jött, viszont sok nagyértékű gold, 78-as, 79-es gold már jött, úgyhogy ja. De le alit pedig igazából én nem fejlesztem, mert fölösleges, mert rohadt drága, annyi pénzért pedig már veszek egy sima 85-ös elitet, tehát értitek. Akkor várjunk csak rewardoknál, még itt van Dele Alli is, hát nyilván az már megvan szerintem mindenkinek. Hát igen, láthatjátok, hogy ezeket még meg se vettem, ezt pedig egyszer vettem meg. Ennyi. És akkor egy kicsit térjünk is a szabályokra ki, mert hát azért minden ligának vannak szabályai, aminek meg nincsen, az pedig hát az nem liga, tehát hogyha nincsenek szabályok, akkor ott elég nagy cirkusz lehet. Szóval, a ligán belül nem lehet sértegetni az adminokat, és a túrt azt mindig játszani kell, tehát hogyha a túrt nem játszod le, akkor az bant is vonhat maga után. Nyilván lesznek figyelmeztetések, első-második figyelmeztetés, de hát ez nem fog menni a végtelenségig. A championship az folyamatosan fog indulni,
Mint láthatjátok, most is megy, viszont ezt nem kötelező lejátszani, tehát ez csak így fán kedvéért. Meg hát igazából van a 10.000 gólos Mbappé, ahhoz is hozzásegített a Championship. Na hát tournamentet már beszéltük, hogy le kell játszani, viszont az is ugye folyamatosan indul, és van Messenger csoportunk is, oda be kell, hogy vegyelek, és ott kell maradnod. Ha gondolod, akkor lenni mitatod, de muszáj benne lenni. És oda ki szoktuk írni, amikor keresünk ellenfelet turnamentbe, hogy tudjad, mikor indul, de hogyha le van limit, akkor neked tök mindegy. Ha kétszer vagy háromszor nem szólsz, hogy nem tudsz részt venni a turba, akkor bant fogsz kapni, tehát hogyha nem tudsz részt venni, akkor előre szóljál mindenféleképpen, és akkor nem rakunk be. A lényeg, hogy minimum OVR az egy 83-as csapat, tehát ez azt jelenti, hogyha nem vagy meg 83-as, akkor nem rakunk be a turnamentbe, viszont hogyha nyerünk, vagy vesztünk, vagy döntetlen, akkor így is úgy is megkapod a jutalmakat. Szóval ez miatt nem kell aggódni. A ligába felvétel pedig 80-as OVR-től van, az alatt nem veszünk be senkit, tehát 80-tól van felvétel, 83-tól pedig turnament. Ez természetesen mindig fog növekedni, ahogy fejlődnek az emberek, meg telik az idő, és aki nem tudja tartani a lépést, attól sajnos meg kell válni, mert hogyha mindenki tud fejlődni, akkor nektek is kell. És a legújabb ilyen újítás a ligán belül az volt, azt szavaztuk meg, hogy turnamentben mindenki a magához legközelebbi ellenfelet támadja meg, tehát hogyha van egy 88-as csapatod, akkor ne ilyen 70-eseket támadj, hanem veled egyszintűeket, és hát ez igazából csak az mostani túron alkalmazzuk, bár mostani túrban nincsenek erős ellenfelek, tehát van 285-ös és ennyi. Szóval ezt majd még meglátjuk, hogy mennyire fog beválni ez a taktika, de egyelőre ez van. És hát minden friss, minden új hírt ki fogunk rakni a csoportba, szóval érdemes követni. Van gól minimum is, ami jelen esetben 3 turn alatt 18, hát most is vannak, akik nem rúgták meg, pedig azért ezek nem valami erős ellenfelek. Hát ebben az esetben is van figyelmeztetés, hogyha nem rúgod meg a 18-at, és azt hiszem itt is 3 utánjárban, tehát azért most a 18-at szerintem simán teljesíthető. Nyilván, amikor erős ellenfeleket kapunk, akkor elnézzük, azért nem jár se figyelmeztetés, se ban. Tehát, hogyha erősebbek ellen játszunk, akkor ez a szabály, ez nem érvényes. Hogyha ezt a gólminimumot nem éred el, vagy nem játszod le a túrt, akkor kapsz egy figyelmeztetést, és a következő túrból pedig kimaradsz. Hát körülbelül ennyi. Szerintem nem hagytam ki mást, vagy esetleg nem sokat, de mert szerintem mindent elmondtam, amit tudni kell. Jelentkezhettek itt a komment szekcióba, illetve Facebookon is, hogyha tudjátok, hogy hívnak Simon Martin egyébként, tehát nem nagy titok. És igazából ennyi. Játékba szó nélkül azért nem kéne jelentkezned, mert akkor ugye nem tudjuk a Facebook nevedet, és nem tudsz bekerülni a Messenger csoportba, de nyilván megkérdezem a Liga chatbe, hogy mi a neved, viszont hogyha nem jelölsz be, vagy nem válaszolsz, akkor sajnos ki fogunk dobni, mert nálunk ez egy szabály, hogy a Messenger csoportba benne kell lenni. Na jó van, srácok, most már tényleg mindent elmondtam. Aki úgy gondolja, hogy szeretne jönni, az jelentkezzem 80-as OVR-től, és akkor be fogjuk venni. Viszont azt jegyezzétek meg, aki egyszer már belépett hozzánk, és kilép, az vissza már nem jön. Egyébként Magyarország
top 5 ligájában biztos benne vagyunk szerintem, úgyhogy nem egy rossz liga. Na sziasztok srácok, találkozunk a következő videóba, hogyha akarjátok.